Harusnya, a fél pár zokni. Volt egyszer egy zokni. Nem volt másik fele. Meg amúgy is sajnos jó sok baj volt vele. Csak néha naphordták, de leginkább soha. És ez igazából egy kicsit sem csoda. Hogy milyen volt? Fura. Még csak nem is túlzok. Harisnyának kevés, zokninak meg túl sok. Színesnek túl fakó, fakónak meg tarka. Ja, és lyukas is volt kicsikét a sarka. Pöttyös volt és csíkos. És hát az a helyzet, szöszölt is, és szúrt is szerencsétlen szerzett. Szóval nem volt vonzó. Kell ezt még ragozni? A harusnya. Így hívta a többi zokni. Senkinek se kellett, nem szerette senki. Bele is törődött ez a bús fuszekli. Csak hát szörnyen unta a lábatlankodást. Nyilván, ki ne unná a fiókban lakást. Aztán kimustrálták. Port töröltek vele. Mondhatni, hogy ekkor lett végképp elege. Ezt már nem, gondolta. Túl rövid az élet, nekem ennél több kell, én inkább lelépek. Kalandvágy járja át minden porcikámat. Viszlát, csókoltatom az összes porcicákat. És mikor kirázták a konyhaablakon, kicsusszant. Csak úgy, miért is ne alapon. Egy kalapon landolt, tisztes úr kobakján, pár utcasaroknyit utazott így bambán. Majd a szél lefújta, kikötött a földön. Ez is jobb, gondolta, mint a fiókbörtön. Elücsörgött szépen a járda szegélyen, viharverten, de a nagy kalandra készen. Nem is várt hiába, arra jött egy kutya. De szép színes kolbász, ráadásul potya. Zsákmányát a blöki a szájában vitte, csak hogy a sok szöszmösz rémesen csikiszte. Prüszkölt kettőt-hármat, végül csak kiköpte. Na ja, éhes vagyok, de ezt inkább köszne. Kicsit rossz bőrben volt a harusnya persze, össze lett nyálazva és be volt rezelve. De szétnézett, s hinni szemének nem ismert. Felújjongott, végre láthatom a tengert. Na jó, nem a tengert, valami csatornát, de örült, hogy hullám nyaldossa az órát. Hurrá, vízre szállok! Lelkendezett, s menten elmerült a kéklő nagy ismeretlenben. Köré gyűltek rögtön a helybéli halak. Hát ez meg honnan jött? De különös alak? Mégis miféle hal? Óceáni fajta? Mintája, formája se ismerős sajna? Azt sem mondja haló, de nem vették zokon. Bármilyen különc is, azért mégis rokon. Gyere, ússzunk együtt, bíztatta a halraj. Örült a harusnya, csak hogy ajaj. Lábtempózott ugyan, taposta a vizet, de semmit sem használt a nagy igyekezet. Jobb is, ha fütyülök inkább az egészre, gondolta, s lesüllyedt lassan a fenékre. Oké, vizes a víz, de meg lehet szokni, és a tájon talán nem járt sose zokni. Felfedező leszek. Tadám! Szenzáció! Indul a nagy folyami expedíció. Lassan araszolt, csak körbenézegetve, amikor valami ráncigálni kezdte. Aztán egy nagy erő felkapta, és hoppá, kirepült a vízből. Egy horgász kifogta. A pecás nem tudta, mi akadt horogra, de aztán látta rögtön, hogy eléggé ronda. El is dobta messze, s a döbbent harusnya a bozótba zuttyant. Elnyelte a susnya. A vadon, a dzsungel örvendezett, s tényleg elbűvölte a táj. A pompás növényzet, bogarak és hernyók és csigák és lepkék
Mennyi egzotikum, micsoda életkép! Hogy ott bámészkodott, szinte megigézve egy fényes hátú gyík tátott szájjal nézte. Te vagy messze földön a legcsinibb hüllő, szép és titokzatos, éppen hozzám illő. Nem köntörfalazok, légy a feleségem, megfelezem veled minden eleségem. Válasz persze nem jött, s a csalódott lovag nagy búsan el is tűnt hamar egy kő alatt. A harusnya lassan egyé vált a tájjal. Zsája nőtte körbe, pipacs, árvalányhaj. Eső, ha áztatta, megszáradt a napon. Nem volt rossz, de azért ment volna már nagyon. Na szóval, egy kicsit el volt épp kenődve, és akkor egyszer csak egy láb állt előtte. Láb, vagyis hát lábak. Na meg persze ember. A harusnyát nézte kerekedő szemmel. De hisz ez egy lábtyű, méghozzá páratlan. Ekkora szerencse igazán váratlan. Pöttyös is, csíkos is, s éppen jó a hossza. Pompásan illik majd a társulatomba. Ha-hó, egy direktor áll itten előtted, csodás zoknibábot csinálok belőled. Akarod? Velem jössz? Leszel a színészem? Hatalmas sztár leszel. Belőled kinézem. A harusnya lesett. Sztár? Pont ő? Hogy mi van? A direktor így szólt. Csak mondj igent, fiam. Vonzó a világhír? Csábít a színészlét? A harusnya buzgón bólogatott. Még szép? Így lett az otthona a színházi kombi. Új társai, bábok. Sok egykori zokni. Csupa tarka minta. Na és hát a színek nem győzte csodálni sorban mindegyiket. Szemet vartak neki, és szájat szép nagyot. Egy rakás parókát, és jelmezt is kapott. Szerepet azóta eljátszott vagy 100-at. Hírből sem ismerte már a lámpalázat. Ős tehetség bizony, színpadon sincs párja. A zokni színházzal a földet bejárja. És ennyi. Nagyjából itt a mese vége. Na jó, hát talán még egy dolgot kivéve. Ha a fiókodban él egy öreg zokni, amit mondjuk éppen készültél kidobni, nézd meg kicsit jobban, mert egy nap meglátod, meghódítja még az egész világot.